Sziasztok! 25. március 5-e van. Egy gyors ügyintézés, aztán bedobok valamit. Azon is gondolkoztam, olyan szép idő van, hogy csapok egy kört a Panoráma úton, vagy valami szebb környéken. Nem mindig csak város legyen már. Majd meglátjuk. Elintéztem az ügyem, meg volt az ebéd is. Megyünk egy jó kis karikát. Motorok fesztiválra, majd ezzel szeretnék menni idén. 55-60 között pont úgy rezeg a motor, ami még ilyen elviselhető, nem zsibbad el se a kezem, se a seggem. Szerintem így vállalható lesz. Csodás idő van.
szép ez a környék is, csak az a panoráma út ne lenne olyan szar minőségű. Majd inkább óvatosabban megyek. Ez nagyon kemény lesz. Ezt lehet nem gondoltam végig. Ilyen 30-40-nel egész elviselhető. Jesszusom! Ez most ilyen tipikus hegymászós, barlangász szituáció. Hogy minek ment oda. De amúgy meg a környék olyan szép lenne, vagy ilyen hát túlzás, hogy szép, de hangulatos. Romániában sorra építik a jobbnál jobb utakat a szép panorámákon. Szép tájakon, hegyekben, völgyekben, mi nekünk meg 1000 éve itt van ez a városhoz közeli kis hely, aztán szép lassan az enyészeté lesz. Egy biztos, ide többet ezzel a motorral nem jövök. VFR-rel már jártam erre egy párszor, de azzal is szar volt. Azt kell tudni, hogy ennek a motornak elől zéró rugózása van, szinte semmi, nulla. Az Erdős pusztánál lekanyarodok vissza, kipróbálom a bicikliutat.
haláltalán, saját magának a fájdalom, a szavakon túlél, fájdalom. Ó, az idő, sajnos kifagyott citrom, ó, bőrgolyón, én már nem vagyok itthon. Ez meg jó kis gép. Nekem itt van egy 51 kilós enduro. Igen? Helyes, helyes. Vigyázz magadra! Sötét szobában a férben él, a sétoló falnál véget él. Udalomig ismert képeket, Jó illata van. végre a gép felett. Belőtt magának egy tőledet, elfog egy meteor a föld felett. Az ötletet tőlem lopta, de én már leszoktam róla, hogy kapott elég repüljek vele, a holdra. Ó, az idő, sajnos kifagyott citrom. Ó, földgolyón, én már nem vagyok itthon. Ó, néha jó, néha rossz a végem. Ó, elég a jó, néhány zuhan a végem. Ilyenkor miért áll le? Elfogyott volna annyi benzin. Lehet valami szétbaszódott a panoráma úton. Mi? Minden rendben? Itt a lámpán mindig ezt csinálja, hogy mikor megyek, minden fasza, a lámpán elveszem a gázt, aztán tehát ahogy leesik a fordulat, alapjáratnál így lefullad. De hogyha adok neki egy kurva nagy kövér gáz így üresbe, akkor utána beáll az alapjárat faszán. Kurva van? 63 köbcentis. Becsárul megy. Becsárul megy. 65, most már 70 a vége, de azt lassan éri el. Nagyon jó megy. Hát az enyém az teljesen gyári. Ez 6 sebességes? 6. Az, a másik, az 51-es, ez az enduro, az 4. Hát az 60. Nem tud többet. Aha. Meg az, ez már tirisztoros, vagy még megszabítós? Nem, ebbe izé van vape gyújtás. Vape? Aha. Most az is lehet, hogy már kevés benne a benzin, annyit mentem volna, nem tudom. Amúgy Máté, szia! Ó, hagyjad! Csabi. Csabi. Jó van. Örültem. Kösz, hogy visszafordultál. Hát, ez a minimum. Én azt gondolom. Kösz.
Figyelj, most meg pöc lesz. Nagyon jól van. Milyen kedves fiúcska volt Csabi. Látta, hogy valami van, azt visszafordult. Motorosok már fiatalon is ilyenek. Segítik egymást. Motoron úgy tűnik egybe van minden, majd azért a csavarokat áthúzogatom. Ez a lefulladás, ez még mindig rejtély. De ha nem hagytam volna, hogy befulladjon, nem tartom a gázt, akkor semmi. Akkor ugyanúgy megyek tovább. Így meg, hogy hagytam, láttátok, rugdosni kellett egy jó 2-3 percig. És ami a legnagyobb gáz, hogy a panoráma út előtt elfelejtettem felrakni a csipeszt. Oda át akartam rakni a rúd végére a kamerát. Ugye ki is próbálom, úgyhogy most addig nem teszem el a motort, amíg ki nem próbálom. Legalább megmutatom nektek, mi az elképzelésem, aztán majd kiderül, hogy mennyire kivitelezhető. Ezt jól meghúztam. De ez is kurva ötletes, hogy tesznek bele ilyen lyukat, hogy erőkarral rá tud segíteni. Hát na, biztos nem ma kezdték a szakmát. Aha, ügyes vagy Máté, pont fordítva. Ez mondjuk egy panoráma úti szettnél nem tudom, hogy bírta volna. Talán. Hát a videókban így mutatják, majd visszanézem, hogy ez hogy fest. Még egy ilyet is rá kell cseszni, ami amúgy biztos, hogy segít. Aha. Na ezért jó ezt lepróbálni. Kurvára nem ér odáig. Na jó, majd a végén bevágok egy fotót, ha sikerült valahogy összeszívózni vele. Holnap szuper idő lesz, akkor is szeretnék menni egy kört. Szóval várhatóan majd fogok megint jelentkezni hamarosan. Addig is jók legyetek, sziasztok!